teljesen egyetértek. Ez, ami most folyik, ez támadás a család ellen, család és a haza ellen teljes egészében, és az a véleményem, hogy nem szeretném megvárni, ami kötelező lenne homokosnak lenni, tehát nagyon jó lenne, nem jut el az állapot, de az ember, de mindesetre két dolgot olvasnék föl, illetve csak röviden. Például Németországban, Bremerhaven állatkertjében nem engedtek az igazgatónak az elpusztult nőstény pingvinek helyett újat hozatni, mert közben a pingvinek összemelegedtek, és a különböző buzi szervezetek tiltakoztak azán, hogy hát miért lehetnének ezek a szerencsétlen pingvinek csak úgy magukban. Ez az egyik. A másik hír az, hogy miután lebukott egy nemzetközi pedofil hálózat, akkor meghirdettek a pedofil csoportok az interneten egy fiúszerelem napjának nevezett programot, pedofil büszkeség napja, ami azt jelenti, hogy a pedofil kultúra szélesítését követelik. Hol van ennek a vége? Hát egész egyszerűen nem látom a végét, tehát ezt meg kell állítani teljes egészében, és azért még olvasnék valamit föl, mert ugye sok mindenre hivatkoznak. Cejzer Endre a vasárnapreggel.hu-nak nyilatkozott, a kérdés így volt: nemrégen volt a melegek felvonulása, amely utcai atrocitásokba torkolt. Az ön fia is vállaltan homoszexuális, és úgy tudom, ön többek között emiatt is kezdett foglalkozni a gének hajlamosító szerepével. Az azonos neműek iránti vonzódás valóban ott lappang a kromoszómák között? És itt jön a lényege. Igen, a hajlamért az anya X nemi kromoszómája által átvitt gén a főfelelős. A gének azonban csak hajlamosítanak erre a biológiai kisebbségre. Tehát nagyon fontos, hogy milyen mintákat kap a gyerek, milyen környezetben nő föl, és milyen impulzusokat erősítünk meg benne, miután míg felnőtté nem válik. Nagyon most hivatkoznak a gén problémák, míg azt mindig kihangoztatják, hogy betegségről van szó. Hát uraim, ha a betegségről van szó, nem az a lényeg, hogy szórjuk szét azt a betegséget, hanem kezeljük meg az a betegséget, és ne hagyjuk, hogy terjedési teret neki. Bár van egy olyan álláspont, hogy azt hiszem egy évtizede, másfél évtizede, hogy a Nemzetközi Egészségügyi Szervezet levette a betegségek listájáról a homoszexualitást. Tehát nem mindenki, sőt, most egyre többen vannak, akik azt mondják, hogy ez nem betegség. Az écet még nem vették le. Ugye a kérdés az volt, hogy Magyarországot illetően, hogy házasodhassanak-e a homoszexuális emberek, illetve hogy a homoszexuális párok fogadhassanak-e örökbe gyereket. Az első a házasságról. Az SZDSZ javaslatában két pontra hivatkozik. Az egyik az, hogy nem kaphatnak egészségügyi tájékoztatást a partnerükről. Kettő, hogy nem vehetik át a leveleket, a neki érkező leveleket. A válaszom egyértelműen az, hogy nem. Nem és nem. Most, hogyha így akarják átalakítani, hogy nem férfi és nő, hanem két személy között, akkor előbb-utóbb az lesz egy személy és egy állat között. Tehát előbb-utóbb elveheti a kecskét. Ezért mondom, hogy ez az. Bocsáss meg egy valamit. Sokan lehet, hogy nem tudják, hogy mit jelent az, hogy transzvesztita. Azért próbáltam mondani, hogy férfiból nő. A magyar névnyelvben ezt úgy hívták, hogy töke van a mennyasszonynak. Ezt úgy hívják. Ezt már szerintem mindenki érti az egész országban. Jó. Nagyon jó, találtam egy olyan témát, ami kapcsolódik az előzőhöz. Például a következőt olvastam, hogy Kanadában, ha például egy talkshow vendéglátója akár csak annyit állít, hogy a homoszexuálisok körében nagyobb az AIDS% aránya, pénz vagy börtönbüntetésre ítélhető, és ezt a gyűlöletet sugárzó rádióállomás elveszti a sugárzási engedélyt. Tehát a gyűlölettörvény, vagy egyáltalán ezek a szigorítások ezt hozzák magukkal. Tehát gyakorlatilag, ha én azt állítom, ami tény, hogy a homoszexuálisok körében magasabb az écesek aránya, ez már valamilyen módon sérti őket. Én beszéltem idős vidéki emberekkel, akik azt mondták, hogy ők nem hiszik el, hogy az amerikaiak jártak a Holdon, akkor el kell őket csukni.